A himnusz után a szózati, a zongora után pedig az éneké volt a főszerep a sátoraljaújhelyi Lavotta házban. A Lavotta János Művészeti Iskola népdaléneklési versenyéből nőtte ki magát a szózati éneklési verseny, melyet idén is megrendeztek a Magyar Kultúra Napjához kapcsolódó rendezvénysorozat részeként. Úgy kezdtük, hogy a népdaléneklési versenyen kitaláltuk, hogy miért ne lehetne a szózat a kötelező mű. Na most ebből következően el kell, hogy mondjam, jelentősen csappant a népdaléneklési versenyre érkezők száma, hiszen köztudottan ezt nagyon nehéz pontosan úgy elénekelni, amivel egy versenyen ki tud állni valaki. Így azután azt mondtuk, hogy senki ne csorbuljon, és vegyük külön a kettőt, maradjon a népdaléneklési verseny úgy, ahogyan addig is volt, hiszen annak a hagyománya több mint 20 évre tekint vissza, és tegyük külön a szózaténeklőt úgy, ahol semmi más nem hangzik el a gyerekektől, kizárólag Egressy Béni szózata. A verseny megrendezésének célja pedig az lenne, hogy a gyermekek megtanulják úgy elénekelni második nemzeti imánkat, ahogy ezt Egressy Béni valóban megírta. Helyből is hál' Istennek elég sokan vagyunk, tehát úgy az összevont általános iskolából, mint a rendező Lavotta János Művészeti Iskolából, de érkeztek a Kossuth Gimnáziumból, itt van a Szerencsi Gimnázium is, ők is képviselik magukat, úgyhogy ezt nagyon örvendetesnek tartom. A versenyző növendékeket Majorosné Hódosi Ilona énektanár Karnagy értékelte, és beszélt a szózat eléneklésének pontos módjáról. Elsősorban a pontos és tiszta dallam, azon kívül a ritmus feltétlenül fontos, hogy az a bizonyos nyújtott és éles ritmus, ami benne megtalálható. Azt ne formáljuk át nyolcadokká, hanem úgy énekeljük, ahogyan a zeneszerző ezt megírta. Természetesen a tiszta éneklésre, pontos éneklésre, és hát a ritmus, ez a három fontos dolog van, ami meghatározó. A szózat éneklő versenyen a gyerekek három korcsoportban versenytek.